Az irányító nyert a célszőnyegen, Mohamed Ali. The winner is Ali Osharin Ahmed, Iran. Төртчі қамту бойынша Қырғызстандың лидерінің чексіздікті қошу ал. 4 жұмаға болғыны 500 сом. Максималды ылдамдықтағы чексіз интернет. Ақысыз мессенджерлер менен социалдық тармақтар. Wi-Fi'ды ақысыз тарату. Чексіз чалуулар. Жоғарғы сапаттағы 200-ден ашуын телеканал. Этно Медиа онлайн кинотеатрын ақысыз көрі. Мой тіркемесінің же Остор дүкендерінің ақысыз есім. Барына чексіз. A célszínek következő mérkőzésen látnak kilóból. A georgiai Georgi Konashvili elfelett Georgian Arzen Adukian. Hormetszi Resmer, she's on red. Georgi Konashvili, Georgia, Arzen Adukian, Romania. A célszínében szereplő öröményi négyszeres Európa bajnok és világbajnoki bronzorvos. Arzen Adukian, 4 times European champion and world champion. Sok iráni versenyző érkezett erre a rangsorversenyre, és sok iráni szurkoló is van. De képzeljétek el, hogy a 80-as évek végén, 90-es évek elején, amikor elkezdtük egy komoly nemzetközi tornán vagy világversenyt, egy alkalommal 150-200 iráni szurkolót is fogadott a magyar sportcsarra, mikor hol rendeztük. Őrület volt őket hallgatni. Fantasztikusan munkákat szólítottak, sokan voltak. Királyidő, bocsánat, nem Üszvég győzelem közben az ászlényegen, nyert Abdullajev. Hormetszi, the winner is Guramyon Abdullayev, Uzbekistan.
Challenge on mark C. Attack by left, long standing. Blue come to danger position, 4 point left. Challenge, lost. Stop it. 4 blue. That's it. Tevanyán Örönyországban nyert az átszőnyege.